Hello! Csinálunk egy olyan videót, hogy válasz nekem Jancsi egy ruhát az övéiből, amit én veszek fel, és én is választok Ekkor neki, még hopp, nem egy tudtam, micike, mire egy vállalkoztam. ruhát az én ruháimból, amit ő fog felvenni. Jövünk mindjárt a végeredménnyel. Na, megtaláltuk a megfelelő ruhát. Én rosszabbul jártam. Hát ezt a kis nyári ruhát majd Jancsi fogja felvenni. Jó lesz. Neked jó, Amit ő nekem rossz. választott nekem. Hopp, a macska zörög. Meg sőt, nem csak zörög. Hopp, Ezt a macskát ki kéne találni, esküszöm. Szóval az egy ilyen elvágott rövid nadrág. És egy ilyen hoppá. Kardigán. Jó lesz. Elkészültünk. És még én mondom, hogy nem vagyok buzi. Ez igen. Mint egy csöves. Olyan kis focistás. Az neked focista. Jancsi, pörög életé. Na buzisa. Köszönjük, hogy megnéztétek ezt a szánalmat.